teu szád futok, élő vízre szomjazom, közelséget ó, mi jó, én nékem. Kérlek, ne menj el tőlem, légy mindig segítségem, úgy kívánlak téged, Istenem. Én pedig szüntelen remélek, egyre jobban dicsérlek, ajkam beszéli a te igazságodat. Hadd legyen most a dalom, jó illat oltárodom, nagyon szeretlek téged, Jézusom. Uram, te hozzád futok, élő vízre szomjazom, közelséget beszéli a te igazságodat. Hadd legyen most a dalom, jó illat oltárodon, nagyon szeretlek téged, nagyon szeretlek téged, nagyon szeretlek téged, Isten tiszteletünk megáldása és megszentelése jöjjön az Úrtól, aki Atya, Fiú, Szent Lélek, teljes Szent Háromság, egy örök és igaz Isten. Amen. Hajtsuk meg fejünket és imádkozzunk. Drága Urunk, mennyei édesatyánk, köszönjük neked, hogy te a te lelked által hívsz bennünket. Hívsz bennünket közösségre, áhítatra, Isten tiszteletre. Hívsz bennünket az életre, amelyet a te szent lelked töltve. Kérünk téged, hogy jöjj el hozzánk, hagyd legyünk képesek újra szeretni, újra örülni, a békességre törekedni. Így köszönjük meg neked pünkösd ünnepét, hagyd legyen a lélek kiteljesedése teljes az életünkben. Amen. Isten igéjét olvasom előttetek, Pál apostolnak a rómaiakhoz írott levelének 12. fejezetéből a 2. verset. Hallgassátok a következőképpen. Ne igazodjatok-e világhoz, hanem változzatok meg értelmetek megújulásával, hogy megítélhessétek, mi az Isten akarata, mi az, ami jó, ami neki tetsző és tökéletes. A kegyelem Istene tegye áldotta az ő igének meghallását, szívünkbe fogadását és megtartását. Krisztus beszéde lakozzék köztünk gazdagon és teremjen jó gyümölcsöt, ami mennyei atyánk dicsőségére. Kedves testvéreim, az első pünkösd a keresztény egyháznak a születésnapja. Születésnapot ülünk, amikor eljött a Szentlélek, hogy mindent megváltoztasson, ami körülöttünk van, de legfőképpen azt, ami bennünk van. Megváltoztassa a tanítványoknak a legbelsőjét. Az emberi szív megtelt mennyei lélekkel, ez volt az első pünkösd ünnepekor. Ez az, ami áthatotta a tanítványokat. Ez az, amiért úgy tűnt, mintha megrészegedtek volna. Ez volt az a mámor, ami eltöltötte őket, az Istennek a szent lelke. Amikor ráébredünk arra, hogy az Isten szent lelke milyen szerepet játszik az életünkben, akkor hihetetlen fontosnak tarthatjuk azt, hogy évről évre megemlékezzünk, megüljük a pünköstöt. Hogy rácsodálkozzunk, hogy mennyire a mi saját magunk erőtelenségébe, mennyire szükség van arra, hogy figyelmeztessük magunkat is, hogy ez az erő, ami az Istennek szent lelke, nélkülözhetetlen az életünkhöz. Akár örülünk, akár bajba vagyunk, akár félelmek között vagyunk, akár céljaink, álmaink vagy vágyaink vannak, a pünkösdi szent lélek, az Isten szent lelke nélkül nem tudunk előre jutni az életünkben.
nem tudunk semmit sem tenni. Ott is akkor az első pünköstkor a lényeg az volt, hogy megújuljonak az emberek. Megújuljon az ember. Isten szent lelke szabadon áradt, és elsodort minden olyan gátat, ami ennek útjába állhatott volna. Én hiszem, hogy ma is tud így lenni. Az Isten szent lelke el tudja sodorni a félelmet, az aggályainkat, a felesleges aggodalmaskodást. El tudja sodorni a bűnt, új szívet, nyitott szívet, tiszta szívet tud teremteni mindannyiunk életében. Mert ez a lélek Jézus személyes jelenléte volt. Azt gondolom, hogy az elmúlt időben megtapasztalhattuk, hogy mi a különbség a személyes jelenlét, és úgymond most az online térbe való jelenlét. Nem hiszem, hogy van olyan ember, akinek ne hiányozna a személyes jelenlét. Hát ezt a személyes áttörést jelentette Isten szent lelkének a kiáradása. Ez az a személyes jelenlét, amivel hatni tudott a tanítványokra a Szentlélek által. Nevezhetjük ezt egy izzásnak, egy parázsnak, egy valamire való törekvésnek. Olyan ez, mint amit ma is nagyon sokan keresnek ebben a világban. Fiatalok, idősebbek egyaránt. Valami hangulatot. Valami, ami feldob, ami felröppen, de valljuk meg, ha találunk is ilyeneket, azok mennyi ideig tartanak? Ideig, óráig, pillanatokig tart az öröm, a jókedv, a derű, esetleg a mámor, de elmúlik. És utána talán még rosszabb lesz, mint ami annak előtte volt. Pillanatnyi feledést jelent a bónak, a félelemnek, de nem ad örök biztosat. Az újkori civilizáció mind arról szól, hogy változtassuk meg ezt a külső világot. Változtassuk meg a környezetünket. Változtassuk meg mindent, ami nem rajtunk múlik. Nagyon jó nekünk pünkös ünnepében lenni. Mert rávilágít arra az Isten szent lelke, hogy belül kell elkezdeni a változást. Én magamon, saját magamon, egyen-egyenként mindannyian. Belülről kell a változás. És lehet, hogy a belső Szentlélek által való megvilágosodás, megújulás által másként fogom látni a környezetemet. Nem változik meg. Nem lesznek kedvesebbek a diáktársak, az emberek, a körülöttünk lévők. Nem lesz kevesebb szemét a piszok a világban, csak én másként nézek rá. Mert a bensőmben valami történt, valami megújult. Nem lesz nehezebb vagy könnyebb egy dolgozat megírása, de valahogy másként tekintek rá. Elmondhatom azt az imádságot, Uram, adj nekem erőt ahhoz, hogy amit megtanultam, az eszembe jusson pont akkor, pont abban a pillanatban, abban az órában, amikor szükség van rá. Igen, tud segíteni a mennyei felség. Az első pünkösd belülről változtatta meg az embereket. Amint letették az önzést, rögtön olyan új utak alakultak ki, ami barátságokat jelentett. Olyan új utak alakultak ki, ami egymással való testvéri szeretet kapcsolatot jelent. Egy egészen más dimenzió keletkezett az első pünköstkor, amikor letettük az önzést. Egyszerűen egy közösség alakult. Megalakult az egyháznak a közössége. De nem csak ilyen téren láttunk és látunk változást. Igen, az Isten szent lelkének erejével betegek tudnak meggyógyulni. Lelki bajoktól tudunk eltávolodni, letenni azokat, más szemmel nézni rájuk. Megtisztul az emberi szív, és elkezd a lélek valahogy másként tekinteni belőlünk, bennünk ebben a világ, erre a világra. Mondjuk is, hogy mit használ az embernek, hogyha az egész világot megnyeri, de a lelkében pedig kárt val. Ez a belső megújulás mindannyiunknak a lényege, és akik hajlamosak vagyunk arra, hogy hallgassuk az Isten igéjét, akár személyesen, akár most ebben az online térben, ha egy picike magot is elültett az Isten
általunk mindannyiunkban, akkor annak megvan a lehetősége, hogy a változás elinduljon, mert így működik az Isten szent lelke. A belső megújulásra hív fel pünkösd üzenete. A technika, a tudomány mind arról beszél, hogy legyünk valamiben jobbak. Menjenek gyorsabban az autóink, menjenek magasabbra a repülőjeink, érjenek az üzeneteink a térben, gyorsabban oda egyik földrészről a másikra. Már idegesek vagyunk, hogyha a számítógépünk 2 perc alatt nem kapcsol be, hogyha nem működik valami ezeknek a technikai eszközöknek a használata közben, gyorsítani akarjuk, miért nem ér már oda az üzenet, miért nem válaszol. Ezek mind technikai tényezők. Ehhez a felgyorsult világhoz kezdünk mi magunk is hozzászokni. Jó dolog a felgyorsult világ. Nagyon nagyszerű dolog a technika és a tudomány, hiszen Isten adta az ihletet ezeknek az embereknek, akik ezzel foglalkoznak, hogy még jobbak legyenek benne. De te meg én csak úgy tudod használni, hogyha lélekben felnősz hozzá. Amerikában végeztek egy kutatást. Megvizsgáltak néhány olyan embert, aki nyert a lottón, 5-ös találata volt. Megnézték, hogy mi lett velük 5 év múlva. A pénz elfogyott, a lélek pedig elerőtelenedett. 5 év leforgása alatt sokkal alsóbb, lejjebb való egzisztenciális szinten találták őket, mint ahogy akkor voltak, mikor elkezdték megint. Nem tudta a lélek az ész feldolgozni. Csak a cél, álom és a vágy maradt meg. Nem volt mellette lelki töltet, nem volt mellette tudás. Ezért jó nekünk, akik hajlandóak vagyunk hallgatni az Isten igényét, hogy mindezt összerakja be. Mert mind szükséges az életünkhöz. Az Ószövetség népe eltávolodott az Isten gyermekiségtől, és megmaradt a kultusz, a szokások világa, az Atyával való kapcsolatuk szinte elveszni látszott. Ebbe a megcsontosodott, ebbe a belecsontosodott világba jött el az Istennek szent lelke. Ebbe a megcsontosodott világba jött el Jézus Krisztus, és hozta vissza ezt a gyermeki belső üzenetet, hogy kapcsolatunk lehet, gyermeki kapcsolatunk, hogy boldogok legyünk, hogy a boldogságot itt keressük, aminek alapja az Úr Jézus Krisztus, az Istennek fia. Ez egy olyan örömüzenet, amit ha valaki bezár a szívébe, nem tud rosszat cselekedni, nem tud negatívan, nem tud pessimistán, nem tud lemondóan nézni a világnak a zajára, mert ott van benne a reménység. Persze nem azt jelenti, hogy bajok, akadályok, nehézségek nem fognak történni az életünkben, de átvisz bennünket mindezeken a mennyei felség. Mi az, amit az ember szeretne megváltoztatni az életében? Talán a hangulatunkat. De hát milyen a mi hangulatunk? Ha örömünk van, kapunk egy rossz hírt, abban a pillanatban levigyed a száj, és rögtön már az ember rosszra gondol, és megváltozott a hangulata. Elszállt addig, ami volt, mert felszínes volt. Ettől akar megóvni bennünket az Isten szent lelke. Ez egy szerkezeti tényező, egy belső mechanizmus, ami belül az emberben elkezd munkálkodni. Ne álljunk ennek útjába, ne féljünk tőle, mert pontosan ezt veszi el tőlünk az Isten szent lelke. Olyan dolgokra képes az ember, amit egyedül képtelen lenne. Volt-e már olyan az életünkben, hogy azt ezt nem hittem volna? Erre nem gondoltam volna, hogy ez a vizsga sikerül. Nem hittem volna, hogy ezt a beadott dolgozatot elfogadják. Csupa olyan dologról teszünk magunk is tanúbizonyságot, a szavainkkal is, amiben visszagondolva utólag azt mondjuk, ott volt az Isten velem, ott volt mellettem. Lehet, hogy, és remélem, hogy gimnazista korban is még elő-elő kerülnek a kisgyermekkor társas játékai. Valakinek van kis testvére, akkor óhatatlan, de ha nem, akkor is felnőtteknek is nagyon jó is kell a társas játék. A kisgyermekeket mindig engedjük nyerni.
megszokják, hogy ők nyernek egy-egy játékban, és tulajdonképpen ezzel szokásukká válik az, hogy ők mindig nyernek, rászoknak erre. És ez a beállítottságuk tulajdonképpen velük is maradhat. Hogy lehet nyerni, és ha lehet nyerni, akkor miért ne én legyek az. Úgy néz ki a világ, hogy minden csak úgy jó, és minden csak úgy jó benne, ahogyan én szeretném, ezt munkálja. Ezért fontos és jó mindig a játékszabályoknak megfelelően társas játékozni, és nem megijedni, hogyha egy-egy kicsinnek legörbül a szája, mondjuk úgy eltörik a mécses, hogyha nem pontosan ő nyert. Mert arra tud megtanítani, hogy ez a világ nem csak arról szól, hogy az jó benne, amit én jónak látok. Ha erről a hangsúlyt áttesszük arra, hogy az jó, amit az Isten velem cselekszik, sokkal könnyebb lesz talán még vereséget is, ha egy társas játékban, de hogyha a nagy életben is előfordul, sokkal könnyebb átvészelni. A Szentlélek eljövetele egy szerkezeti változást, egy belső mozgást ad az életünknek. Megváltozik ez a beállítódásunk, másképp nézünk a világra. A felületes hangulatú ember elkezd gondolkozni, elkezd visszanézni messze levő dolgaira, és azt mondja, hogy hát igen, lehet, hogyha gondolkodtam volna, de nem baj, következőben így teszek. Az ítéletmondó ember elkezdi az Isten szent lelkének hatására meglátni a jót a másik emberben, s rácsodálkozni arról, hogy nem csak az a világ létezik, amiben ő élt és amit ő gondolkodott, valami meggátolta, megakadályozta. Figyelmünk középpontjában és törekvésünk középpontjában az Isten kerül. Átalakít mindent bennünk és körülöttünk, ahogyan az első keresztényeket megrészegedve látták, ez történt velük. Ez az izzó, az Isten szent lelkét kiárasztó, hihetetlen, emberileg sokszor felfoghatatlan csoda velünk is ma megtörténhet. Mi is le tudjuk tenni a félelmeinket, az aggályainkat, és elkezdjük azt érezni, hogy ezen a világon igenis új életet kaphatunk Krisztusban. Nézzük csak meg a pénzéhes Zákeust. Amint megrendült, a vagyona felét odaadta a szegényeknek. Belső késztetése volt. Változott körülötte a világ? Eltelt 100 év? Nem. Új korszak jött? Nem. Benne történt meg a változás. Az első pünköskor olyan kereszténység született, akiknek ragyogott az arcuk. Mert megkapták ezt az üzenetet. Ezt jelentik a kettős tüzes nyelvek a homlokukon. Ugyanaz a hatalom, ami semmiből világot teremt. Ugyanaz a hatalom, ami betegből gyógyultat tesz. Ugyanaz a hatalom, talán 2020 pünkösdjén ránk vár. Értékes és fontos embernek, gyermekének tart az Isten. Bármilyen elkeseredettek vagyunk, bármilyen félelmeink vannak, Isten ott van velünk. Ez az erő az ő szent lelkének ereje. Ő ezáltal, az ő szent lelke által tud velünk lenni. Engedjük, hogy formáljon. Engedjük, hogy alakítson. Akkor is, hogyha talán néha ez fáj. Ha fáj és félünk a változásoktól. Engedjük, hogy formáljon az Isten szent lelke. Mert ez az egy, ami maradandó az életünkben, amire lehet építeni. Tanulmányt, családot, szeretetet, kapcsolatokat, barátokat, közösséget. Nem lehúzó, nem elkeserítő, nem depressziós gondolkodásra hív. Ezeket segít, hogy letegyük. Az ő szent lelke, Isten lelke ezért áll és ezért vezet bennünket. Hogy valóság legyen a Róma beliekhez írott levélnek a jó tanácsa. És ne igazodjatok e világhoz, hanem változzatok meg értelmetek megújulásával, hogy megítélhessétek, mi az Isten akarata, mi az, ami jó, ami neki tetsző és tökéletes. A jó Isten kegyelme és az ő szent lelke adja, hogy ez így legyen. Amen.
Hajtsuk meg fejünket és imádkozzunk. Drága Urunk, mennyei édesatyánk, köszönjük neked a te igédnek szavát. Köszönjük, hogy bátorítasz bennünket, hogy segítesz nekünk letenni a félelmeinket, a fájdalmainkat, a csalódottságainkat. És segítesz nekünk egy olyan jövőben bízni, hogy ahol te ott vagy, és ott leszel velünk. Így kérünk, hogy te áld meg az ünnepet, pünkösd ünnepét. Te légy mindannyiunk hajlékával, és te légy velünk mindannyiunkkal a te áldásoddal. Jézusért kérünk, hogy hallgass meg minket. Amen. Mondjuk el együtt az Úrtól tanult imádságot. Mi atyánk, ki vagy a mennyekben, szenteltessék meg a te neved. Jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, mint a mennyben, úgy a földön is. Ami mindennapi kenyerünket add meg nékünk ma, és bocsásd meg a mi vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg minket a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség, mind örökké. Amen. Most pedig fogadjátok az áldást. Az Istennek békessége pedig, amely minden értelmet felülhalad, meg fogja őrizni a ti szíveteket és gondolataitokat az Úr Jézus Krisztusban. Amen. Egy az Úr, egy a lélek, egy test tagjai vagyunk. Egy az Úr, egy a lélek, egy test tagjai vagyunk. Az egységért könyörgünk a Krisztus testében, és hogy egymásért élünk, ahogy egymást szeretjük, arról tudják meg, hogy Krisztus követjük. Közös ösvény vár minket, együtt járjuk útunk. Közös ösvény vár minket, együtt járjuk. Együtt nyújtunk a bajban, együtt munkálkodunk, kezet nyújtunk.